Üdv mindenkinek, szevasztok, szép estét és egyebek, szevasztok. Most nagyon rendhagyó módon kezdődött el ez az adás, tudom nagyon jól, de átvágott a Future Games Show, mert én arra számítottam, hogy az valami kis pre-show, vagy valami hosszabb kezdéssel fognak itt operálni, de hát rohadtul nem. 40-kor, 18:40-kor benyomták a 20 perces számlálót, előtte pedig egy ilyen 5-10 perccel előre magát a streamet. Szóval valószínűleg tartom, hogy most is hasonlóan lesz, hogy ez így lemegy, és akkor kezdődik a dolog. Bár valamiért az rémlik, hogy egyébként nem. De majd kiterül. Addig is üdv mindenkinek, aki esetlegesen itt van. Szevasztok. Mi a helyzet, hogy vagytok? Nagyon nem tudtam sajnos amúgy felkészülni. Több dolog miatt is, hogy nagyjából konkrétan mik várhatók a mai Future Games show-ra, de viszont egy pár dolgot összeírtam, ami a kicsit a Future Games Show Twitter oldaláról kiderülhetett, alapból azokból, tehát abból, hogy milyen fejlesztőket és vagy kiadókat tettek közé. Amikből fixen lesz info, mert ugye vagy a napokban fog megjelenni, vagy szimplán nagyobb hype van körülötte ezeket, és úgy mondom egyébként, hogy ezekről fix info van, ezek fixen meg fognak jelenni. A legtöbb kiadónál egyébként annyira nem merültem bele, mert nem voltam annyira biztos sem bennük, hogy miket fognak mutogatni, de egyébként már itt a háttérből is látszódik pár dolog azért, hogy mikre számíthatunk. Hát nem mondom, hogy az összeset felismerem, ott egy kis 007-es volt, ugye a First Light-ból, a Moonlight 2-t látom, talán az Alters vagy a Nola lehet, Onimusát látok talán, meg ilyenek, de rátérve konkrétumokra, mert hogy tényleg föl van nekem írva, egy kicsit puskázok is ebből. Szóval ami fixen meg fog itt most fordulni, az az Onimusha Way of the Sword. Egyértelmű, ha jól is emlékszem egyébként, bár most egy picit saját magammal voltam ki, hogy ezt nem írtam föl. Onimusha... Igen, a Way of the Sword, ez minthogyha, igen, szeptember 4-én fog megjelenni az új Onimusha játék, szóval erre így kell számítani. Ugye tegnap le lett leplezve az ONL során, hogy szuperál Grace, Ashcroft, de Grace, nek a színésznője a Tides of Annihilation-nél, az Ben, mert ugye Jennifer English ledobta magára a szerepet. Nekem nagyon tetszett egyébként az jó alakítás, nagyon kíváncsi vagyok. Esetlegesen egy plusz kis gameplayt, vagy most egy említésszerűen, de itt is meg fog jelenni, aminek nagyon örülök, nagyon várom azt a játékot egyébként. A Kraftontól fixen lesz a Nola nevű játék, pont a Moonlighter mögött a kis piros tornyos, pisztolyos úriember, abból van valószínű, bár nem biztos, lehet, hogy inkább az a Replaced lesz egyébként. Egy egész közkedvelt Rage játék is meg fog fordulni, amivel egyébként én is játszottam már. Engem ahhoz képest annyira nem cseszett fel, mert egyébként kitanulható volt a játék egész hamar, de azt hiszem, hogy csak egy demo volt, vagy egy ilyen nagyon kis kezdetleges buildje volt a játéknak, de a Trees Hate You is meg fog itt fordulni, szóval nagyon kíváncsi vagyok, lehet, hogy egy full release kapunk, vagy valami hasonló, de nagyon kíváncsi leszek rá. És lényegében annyira meg lesz most említve a Moonlighter 2, hogy az 1.0-ás release date-et is megkapjuk. Hát amennyire én láttam egyébként a szeptember 2-re van ígérve, de meglátjuk, hogy pontosan mikor fog megjelenni, de az 1.0-ás release-t fogjuk most itt amire látni a Moonlighter 2-ből.
És egy egész érdekes koncepciót is fogunk kapni a Clutch nevezetű játék tekintetében. Nem tudom így hirtelen, hogy ténylegesen most látjuk először ezt a játékot, de nekem nagyon ismerős már egy korábbról, egyébként szerintem biztos láttuk már ezt valahol. Ez egy ilyen, ha amennyire jól tudom, bár nem vagyok annyira nagy autósport enjoyer, de lecsakolom gyors, hogy ez most NASCAR, vagy Formula, nem tudom milyen, sőt, amúgy lehet, hogy itt van egy kép, itt ez, nem lehetek a kurva szerintem, itt, ami most van autó, azt hiszem pont abból van egyébként, a Clutchból. Szóval... egy open world, francia Riviera-ra épülő versenyzés cucc. Több autó is lesz, de itt inkább ilyen... ez ilyen street race is van. Ez tetszik. Ez tetszik. Oké. Szóval ja, nagyjából ezeket írkáltam fel egyébként. Meglátjuk, hogy konkrétan ezekből mi fog megvalósulni, vagy hogy milyen formában lesznek ezek igazából ezek elérhetőek. Szóval ja, még van 2 kerek percünk az adásig, szóval let's fucking go. És úgy mondom, hogy ezt szoktam mindig mondani itt a Future Games Show reakciók VOD előtti nézetében, vagy hát részében, hogy egyébként itt a Future Games Show-n is megjelenhetnek meglepetés címek, amik egész pofás tucoknak tűnnek többségében, de nem innen várjuk a legnagyobb dolgokat igazából, szóval tök király, indibb és kisebb AAA játékokat itt lehet látni első kézből, sőt egyébként valahogy úgy is értek egyébként, ha jól emlékszem, hogy 40 darab trailert fogunk látni, és hogy ebből, vagy ezen felül 13, de szerintem ebben 13 World Premiere is meg fog forrolni, szóval nagyon-nagyon-nagyon izgalmas. Hát kb. másfél-két óra elé nézünk, ha minden igaz. Most már nagyon intenz lett a zene. Én egyébként ugyanúgy kávézni fogok az adásban, mert rohadt vár. Most kajában ezek egy Mr. Beast zene? Valószínűleg ingyenes volt és azért. Szóval ugyanúgy kávézni fogok az adásban egyébként, szóval... Sorry. 10 másodperc múlva kezdődik az idei Future Games Show at Gamescom adásrácok, szóval nézzük is, hogy mit tartogat nekünk mostanra a csapat. Lássuk, hogy mivel készültek, ezt most kétszer mondtam, mert így van. Annyit tudunk, hogy Leon és Grace-nek a szinkron színészei lesznek a műsorvezetők. Animusa, igen. Ott a háttérben az volt. Clutch. Aeon. Talán Nola, oké. Oké, akkor ez, amiket láttam, azok bebizonyosodtak egyébként, szóval let's go. A Warlock game is ott van, nagyon jó. Fellow gamers and industry folk, welcome to the Future Games Show at Gamescom. I'm Nick Apostolidis, the voice and motion capture actor behind Leon Scott Kennedy. You may remember me and my one-liners from some recent incredibly stressful vacations to small towns in Europe and Raccoon City alike. And I'm Anja Santalbano, though you probably know me best as Grace Ashcroft in Resident Evil Requiem. I was the one hanging upside down, hyperventilating in a Velcro suit, while he was pulling up in a Porsche and doing roundhouse kicks. Hey, remember when I gave you that really cool gun, though? It had one bullet, Nick. One very powerful bullet. Inventory management is my love language. Well, let's put the trauma behind us for now, because we're joining forces to get you up to speed on the latest and greatest gaming news.
We've got a ton of exclusive trailers and developer deep dives, as well as some world premieres that will make you want to punch a boulder inside a volcano. So if you want to keep track of everything, head to the dedicated Future Game Show Steam page Így to van. wishlist all of the games from today's show. Once we wrap up, you can also visit gamesradar.com for follow-up coverage on everything we've got in store for you, including what's lurking behind this trailer-shaped door. Lights, please. Ooh, lurking? World Premiere-re Okay, kezdünk, hát let's just egyértelmű. get into our very first Na nézzük, world premiere. mennyire durrantanak nagyot elsőre, nem tudok beszélni. De ez nem is World Premiere. Ez az Opening Night Live-on is ott volt, de oké. A Worms Galactic Tactics. Ami nagyon király jól néz ki egyébként. Egy picit többet látunk, oké. Tehát gameplay is van egy pici. Most ez ami 3v3... oké. Tehát bővebb gameplayt kapunk. Tehát, egy kis quick time eventekkel. Nice, oké. Wow, oké. Igen. Jó legszem már. A Holy Grenade. Ja, ez amúgy tetszett tőles ez a játék, és erre nem jöttem még rá, és nem is olvastam egyébként utána, mert nem volt feltétlenül időm, hogy ez amúgy a Worms 1-nek vajon egy remake, remaster, nem tudom mi, de menő. The worms are back, and not the kind that hijack your nervous system. No, these are the cute British ones with the holy hand grenades. Worms Galactic is a tactical spin-off coming soon to PC and consoles. But if you're a fan of the 2D style the series is known for, a brand new Worms game is also on its way. Ez And now it's teljesen time új for some játék. news from our Oké. good friends at Capcom. Here is a brand new trailer for Onimusha, Way of the Sword. Egy full új trailer az Onimusához. Remélem az, amit tegnap láttunk. Nem hiszem. フューチャーゲームショーをご覧の皆さん、こんにちは。鬼武者ウェイオブザソードディレクターの二平です。本作はカプコンが誇る近撃アクションゲーム鬼武者の完全新作です。 Ez egy, ダーク igen. ファンタジーの世界観で描かれる江戸時代初期の京都を舞台に至高の剣撃アクションが楽しめます。本日は新たな要素をご紹介。京都に伝わる謎や現象を紐解くため、とある人物の従者として頑張っている狛犬たち。早期によって身動きが取れなくなっており、武蔵の助けを待っています。さらに新しいシネマティックなトレーラーをご用意しているのですが、その前に改めまして本作は Tehát igen, szeptember 4-én jön az Onimusha Way of the Sword. És egy teljesen új, és hogy most már lehet a pre-order-ölni, tehát hogy már szinte holnap itt van ez a játék. És egy full új trailer, oké, erre nem emlékszem. If you live by the way of the sword, fighting is everything. It's warm blood on cold steel. The sound Okay. of your blade breaking armor. Oh, The thrill of nice! striking down your foes with otherworldly precision. So fight smart. Fight hard. Fight like a demon. Wield the power of the Oni Gauntlet. Like a true warrior. Carve your name into legend. Szép. And become the Oni you were meant to be. Oh, shit! És igen, lett hozzá ezt előtt ki, hogy van egy új expanded demo is most már. Wow, that looks amazing. Must be nice to parry all the time without your knife breaking in half. Hey, don't pout. I'm sure the merchant appreciated all the business. Yeah, you're right. I do love that guy. But anyways, Onimusha Way of the Sword is coming to PC and consoles on September 4th, so not long now before you can get your hands on it. Our next game, which concerns one of our favorite shared subjects, zombies, is a side-scrolling brawler set in the Walking Dead universe. Think Streets of Rage with more headshots. Oké. Side-scroller verekedős cucc, Walking Dead világban. De retro, holy shit. Holy shit. 3 Iconic Survivors, így van.
Vagy... Oh! Nice! Nice úszél, yes. Megan, okay. Megan! Hot diggity dog. I practiced that. That was good. Guys, you can actually play as Negan in The Walking Dead Streets of Survival when it lands on the 18th of September. Make sure it's on your wish list. Now, let's take a closer look at Dioxide, a cell-shaded shooter set in a world ravaged by corporations. Sounds a little too familiar. Mhm. Peace be upon the obedient, and strength to the hands that keep the great wheels turning. Look not to the ruined heavens for salvation, for grace is no Ez nem annyira longer ismerős given. hirtelen, de menően néz ki. Do not weep for what was lost to the burning sky, in a world that scorched away its mercy. Labor is our final desperate grace. Do not fear the deafening hymn of the factories. Listen to it. Listen. It is the only heartbeat this shattered world has left. We bleed. We sweat. We build. If only to forget the sky once knew a sun. Remember, the corporation provides. Bzsú. A post-apokaliptikus tactical shooter, oké. Dioxide. Ez tetszik. Ezt nem is a wishlistre. Let's go. Paint the canvas red in Dioxide, which is coming soon to PC. Oh, and while we've got you, a quick reminder to stay tuned for FGS Live from gamescom, our sister show which airs directly after we wrap up. Így We'll van. be passing the baton to the FGS editorial team for even more exclusive trailers and world premieres. So make sure you stick around for that. Here's a little teaser of what you can look forward to. Na. Thank you very much, Angela and Nick. Jó, az a Warhammer új game lesz. Oké. Live from Gamescom. You can join me and Nathan immediately after the Future Games show for more world premieres, release date reveals, and of course, brand new trailers. It is genuinely our best show ever, so make sure you stick around for it. Ezt is megnézzük most Make ma sure mai you nap miért stick nem. around after the show Általában nem for even szoktam. more amazing game reveals. And speaking of world premieres, we've got our second one coming up right now. Na It's nézzük. a sequel to a dark fantasy action RPG. Let's check it out. Sequel Dark Fantasy RPG. Ó, pókokkal van tele. Is dying. Reality crumbles in blood and flame. Working progress. Ez valaminek a második rész, ez mi lehet? The prophecy speaks of an ascended hero that will sacrifice themselves to save the world. Éj, ez tényleg csúnya pók. Vissza meg. Prophecies are nothing but that you are no ascended. Shadowborn. Wilson 2. Early Access-ben jön jövőre. Oké. Wish lists at the ready because Wilson 2 is coming to early access in 2027. Okay, here's a closer look at A Short Quest. It's a nostalgic dungeon crawler built with love by two developers. Let's take a look, shall we? Két fejlesztős. Aha. Dungeon Crawler. Awaken, child. I have a task of great importance. Could you stop banging on the bloody gate? Wrong place, fuckface.
Oh, Game of the Year. Lehet ugye csimogatni Game of the Year. Challenging combat. Survival not guarantee. Short quest. Oh, a Shadows reportták a playtestet. Let's go, short quest. A short quest is coming soon to PC, and there's a playtest available now if you want to check it out. We've got a high-octane racing game up next. Perfect for a guy who plays a character with such an excellent track record with motor vehicles. And yet they gave Leon a Porsche. Anyway, here's a brand new developer diary for Clutch. Hello, Future Game Show. Hello. I'm Mike Brown, creative director here at Maverick Games. Clutch is a cinematic, open-world driving game where you will take on the roles of Theo and Cass, a pair of sibling racing prodigies who are leading a double life of pro racing driver by day, underground street racer by night. Oh, okay. Set across the beautiful Szia French Barna, hello, Riviera. hello. Mi a helyzet? We wanted to take players to the French Riviera as well as Monaco because it's a beautiful, inspirational location that's also home to some of the world's best What's up, driving bestie? roads. Nem csak minden And egyébként. it's also Picit part of fáradt a vagyok, world de amúgy that's all just good. steeped in car culture as well as motoring and motorsport history. Eddig egy picit. Volt egy pár érdekes cím egyébként, szóval let's go. És ez viszont nagyon izginek hangzik, ami most megy, ez egy olyan game, hogy... Aha, tehát ez egy versenyzős sztorijáték, ahol egy testvérpárról van szó, akik nagy prodigyk versenyzésben, nappal profi versenyzők, este pedig utcai versenyeken vesznek részt. És ez egy story game, open world dolog. De amúgy egész jónak hangzik, és rohadt jól néz ki. De ez egzül néz ki, amit tényleg, holy shit. Veled a barna. And in a model like this, it has a really high skill ceiling. So the more you play, the more you're going to feel your skills getting better and better. And that's where the real satisfaction lies in this kind of game. Hát igen, minél tovább halad, annál nehezebb lesz. Authentically mechanical, and they each have a distinct feel. Bármi csak NFS Unreal 2 azt pontosan, miért is kéne, miért ne, tehát hogy miért kéne nekünk az, vagy a Most Wanted, és nem az a 2015-ös szar, hanem, bocs. És igen, az Olaszországban játszik az egész. Olasz Riviera érzés, milyennek. Ne a zsír. And as you're out driving through this beautiful open world, know that it's a world that's full of challenges and collectibles to reward you for all of that exploration. Clutch is coming to PlayStation 5, Xbox Series consoles and PC in spring of 2027. Jövő tavasszal jön, zsír. Right now. And for more information, follow us on all of our social channels or check out the Maverick Games YouTube channel for our podcast. Thank you very much. Goodbye. Nice. This is why we drive. Volt egy csillag. Lehet, hogy ilyen izét nyomnak? Thunderbolt csillagot, csak Clutch is coming to PC and consoles valami in más spring lesz. 2027. Ange, what's up next? Well, let's change the lighting again. Because it's time World for another premiere. world premiere. And this one is a sequel to an atmospheric puzzle platformer. Atmoszférikus puzzle platformernek a folytatásra. Metroid? Cooperative Metroidvania. In a land with parallel dimensions. Fireboy és Water Girl 2. Ami viszont nagyon tetszik az art style. Csak Metroidvania, amihez én baszott béna vagyok. Nice. Play local or online coop? Fuck yeah. Ennek örülök, hogy van lokál coop is. Solo in a single player mode. Oké, let's go. Éj, te csúnya pauk vagy te.
Interesting. És milyen játék címe? REAKCIÓ 2. REAKCIÓ REAKCIÓ. Alliance of the Storms is a stunning cooperative Metroidvania Szép launching in egyébként. 2027. And now we're taking a look at the latest trailer for Serious Sam Shatterverse, a roguelike shooter set across a multiverse of mayhem. Ooh. Fogjuk tetszett ez a trailer, amikor megjelent. Tehát egy... Nem baj, hogyha nem vágjátok annyira a Serious Sam-et egyébként, de ez a játék egy roguelite újra gondolásra az egésznek, ahol 4 játékos, max, azt hiszem 4 játékos max együtt játszani. Különféle képességekkel bíró Serious Sam-ek lesznek, vagy szemek lesznek, és több univerzumból jönnek össze a karakterek. A Choice-re nem is emlékszem, hogy szóval valószínűleg új dolgok is bejönnek így, de ez egy ilyen Multiverse of Madness. So soon. But you know what else is coming soon? And to us all, Graveyard eventually, Keeper 2. death. Graveyard Keeper 2 is a cozy cemetery simulator where you manage a medieval business, bury the locals, and occasionally harvest their organs for a tidy profit. Let's check it out. Eddig csak sima Graveyard Keeper volt, nem? Welcome to your charming new town. Step Igen. 1. Plant your first seeds. Perfect. Elővásárlás lehetőség van, oké. Take care of Nice. your adorable animals. They'll pay you back 100 Ú, de szép lett, holy Step shit. 3. Harvest fresh resources Még from the pár garden. beletoltam az első részbe, szóval let's go. Organic and locally sourced. Step 4. Send your helpers on a lovely field trip. Look how much they've grown. Meet your charming neighbor. Does she even know I'm a scow? Oh. What a chatterbox. And your loyal companion will help Chatterbox. you with every task. Restore your little town Legalább ez... production and Wow. watch your community Oké. bloom. A peaceful, relaxing life sim. Another marketing lie? No wonder they're all getting fired. Have fun. Pre-order now. Pont nem hiszem, hogy... Bocs. Szeptember 22-én már jön is, holy shit. 2026. Oké. And continuing with games that indulge your morbid desires, Join Us has you building a cult in co-op. Here's the latest trailer. Ó, igen. Na, erre is nagyon kíváncsi vagyok. Ez is egy nagyon elborult game lesz egyébként. It begins innocently enough. Do not play Joy. Harvesting the communal garden, making just one Tehát, hogy... sacrifice. But before you know it, your friends Azt a cool. Tehát itt ebben a játékban egy altet kell csinálni, és rávenni az embereket így meg úgy, hogy csatlakozzanak. Márciusban jön a játék egyébként. Join Us is coming to PC and consoles Yes, in I'm March back. 2027. What's next, Angela? Got some gun fu for you, Nick. This next game is a kinetic cyberpunk shooter starring a sentient combat implant. Feast your eyes on the latest trailer for Spine. Én ezt érdekel egyébként valamiért Facebookon láttam szerintem elsőnek. A trailerre nem emlékszem, hogy láttam volna bárhol egyébként az elsőt is, de úgy egész izginek tűnt ez a game. I used to believe that. But I learned better. Tensor calculates, gangs execute. And people like me, we pay the price. Their strongest weapon is called Spine. Combat mode activated. Too bad I stole one. They think they've got it all under Okay. control. But every system has exceptions. I'm one of them. Jövő nyáron jön, nice. Már sem már a wishlistában van egyébként, szóval király. Okay. This is gonna fool. Oh, nice, okay. Ez is kéne tűnik, kéne tűnik. That kind of made me want to do a roundhouse kick. Oh, are you sure? Without warming up? Good call.
Wouldn't want to throw out my spine. It's coming to PC and consoles in 2027. Well, that, the trailer, not Nick's comment, was totally worth a wish list, right? I'm here all day, guys. Yes, you are. Anyway, let's shift gears with our first Ones to Watch deep dive, where we go deep on the game the internet is raving about. And with that in mind, here's an exclusive interview with Fuse Games about Star Wars Galactic Racer. Ja, végén ugye van ilyen One to Watch. Ugye most is lesz összesen 3, és egy exkluzív interjút fogom most hallani a Galactic Racerhöz. Hey Future Game Show, my name is Matt Webster and I'm a co-founder and CEO at Fuse Games, and we're here to talk about Star Wars Galactic Racer, the high-speed runs-based reinvention of racing set in the Star Wars galaxy. We're combining our love of racing games and Star Wars, and we're doing this with a fresh take on the racing genre. We've got a uniquely innovative run-based campaign mode. It's a campaign mode with real consequence, depth and breadth. And we think that combined with racing is a match made in heaven, because racing games thrive on replayability. The more I play with a vehicle, the better I get, the more I can drive game at a second-to-second level. You're racing with you came first on the track at the same time, cutting each other up, taking different racing lines, using the different features of the vehicles. Úgy az játék is zseniálisan néz ki, nagyon kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz. Which we have in there, and in our game they're all about drifting and boosting. It's all about keeping your foot on the gas, holding speed through corners by drifting around them. The speeder bike is at the opposite end of the spectrum. It's fast, it's ferocious, but it's fragile. Got a fantastic ability where it can slow down into corners and store that kinetic energy and then do a kinetic burst out of the corner. And it's all about kind of threading the needle in thin lines. And then our final vehicle is something that's brand new to Star Wars, and it's called the Skim Speeder. We've designed this in collaboration with Lucasfilm Games, and this vehicle is more akin to a lower level racing plane. Acrobatic airplanes that gracefully handle corners until they need to flip up onto a knife edge. The Skim Speeder is perhaps the most elegant of our vehicles, with its carving, banked turns, as well as its ability to roll up onto a knife edge and pull high G maneuvers around the tightest of turns. Strapping into a Skim Speeder is an absolute thrill ride. Being in your wide and proud profile, gracefully sweeping through the tracks, and then snapping up onto that knife edge and cutting into the apex. The sound design is fantastic, and then the visuals on top of it of how dramatic the change on the screen is. Our audio team have done a fantastic job on making the Skim Speeder feel like an authentic Star Wars vehicle. Making a new vehicle in the Star Wars galaxy is an amazing opportunity. So we collaborated deeply with Lucasfilm Games to make something that felt uniquely Star Wars. All three of those speeders have different racing lines, and it's where they intersect that things get interesting. This is where the drama happens. And then, of course, we've got the pinnacle racing vehicle in Star Wars Galaxy, the Pod Racer. We knew we couldn't make a Star Wars racing game without including the iconic pod races. Sense of speed is a hugely important aspect of the game. And it's something that we poured a lot of love and attention into. When you then step into a pod racer, the speeds are absolutely wild. The best thing about seeing people pick the controller up is that immediate smile on your face. Wow, this is fast, but this is controllable speed. And when I made 900-ra ment az előbb azt a kúra, és 830-szal kanyarban. That's expected, but fair. Star Wars Galactic Racer is coming October 6th on PlayStation 5, Xbox Series X and S, and PC. Thank you for watching, and enjoy the rest of the show. Köszönjük szépen. Pre-order. És már elő lehet rendelni. Now that is pod racing. Thank you to Fuse Games for the inside scoop on Star Wars Galactic Racer, which is coming to PC and consoles on October 6th. And what do you know? It's time for another world's premiere. Here's your first look at a full action-adventure game. And I'm told that what you're about to see is captured entirely in-engine and built from in-game assets. Let's check it out. Na nézzük, mit hoznak. Ez nem biztos, hogy úgy mondod, hogy ez egy in-engine cucc, és a játéknak az összetjeit használták, szóval nem biztos, hogy ez full kapcsolódik a sztorihoz. Na, futhatsz, bátya.
What the hell? Na, vagy mi van mögötte? Az a kard. Felgyulladt a kard. Alchemia House of Wisdom. That was Alchemia, House of Wisdom, which you can wishlist now on Steam. It's coming soon to PC and consoles. Right. This next game sounds like our comeuppance for all the green herbs we've eaten. It's called Trees Hate You. Így van. Ez biztos láttatok vele egyébként korábban, én is játszottam a gémmel. És ezért az egy ilyen extended cucc, szóval gondolom, hogy... kurva igen. Bazd. Robbanó almák. Azt... oh. Robbanó fejsz. Wow. Kiütöttek, de éreztem, hogy kiütön a kaktusz. Ez egy kulcsot. November 10. Mekkora? Now see, that's why I don't go to the woods unless I know there's a cabin with a typewriter in it. Precisely. November 16-án fog meg. De elég bátrak. And just like that. Here's another world premiere. Na, ez még egy world premiere. Cooperative golfing adventure. Let's take a look. Handcrafted, vagy hand-drawn golf experience. Meg elég korának tűnik. A Raw Fury kiadó. Oké. Okay. Oh. Na jó, így össze kell fogni. Wow, a co-op journey. A kis pinball action. Oh, fun. Amúgy tök faszán néz ki ez a game, ezt tetszik. Jégcsap! Bye Bye Bonnie. Bye Bye Bonnie is coming soon to PC. Nice. And we're following that with a new trailer for Arizona Sunshine, a flat-screen remake of the beloved VR zombie shooter. Oh, erre emlékszem. Tehát ez a game eredetileg VR-ra készült, neked kellett az extra szél, és most csinálták rendes játéká is. A Vertigo-ig, ja. Arizona Sunshine, a third-person co-op shooter set in the zombie apocalypse. Azt. You play as Sunny, an unhinged, foul-mouthed just seeking connection. Hey, Fred. Bye, friend. It's always more fun. An online co-op. Mi ez a bírs? Az én akarok lenni. What the fuck? Online co-op is van egyébként a gameben. Faszél, oh fuck. But for this to be a real zombie classic, we had to have split screen. Ezt tetszik. And of course, you can play as Buddy. Kutyaként is játszott ember, mi a fasz? Mi az az unikornis ruha? Azt a rohadt. Arizona Sunshine. Wish list now. Nice. Gotta love split screen. Take the scenic Így route van. through the apocalypse in Arizona Sunshine, which is coming soon to PC. Or perhaps you'd rather wind down with some virtual manual labor and heavy equipment operation?
Sure, I know someone who could use the wrecking ball practice. Well, here's an update on Construction Simulator Evolution. Construction Simulator Revolution. But not every story is meant to last. Sometimes progress means letting go. Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. What once stood comes down. Not out of destruction, but out of choice. Because every new beginning needs space. We tear down to reshape the future. Okay. Master the art of demolition in Construction Simulator Evolution, which is coming soon to PC and consoles. And now for something completely different. That's right. Our next game is a surreal medieval shooter inspired by the works of Hieronymus Bosch. Medieval shooter. Mi a fasz az tyúkdínó? Húha. Így. Ott furi volt a füst egy picit. Wow. Hieronymus. Survive the Garden of Earthly Delights in Hieronymus. Hieronymus. It's coming soon to PC. Get it on your wish list ASAP, but don't close that tab because it's time for yet another world premiere. Na It's the next game nézzük. from a beloved Kyoto indie studio. Kyoto stúdió új játéka. Nem tett meg, hogy gombákról van szó. És ez túl valódinak tűnik. Mi a fasz? Ez nem is gomba, de hát biztos, hogy ez gomba. Hogy? Mi a tök... Pixel Junk Monsters 2. The Tower Defense game. Okay. Ez 3, nem is 2, vak vagyok. Private Playtest szeptember 4. Elsőnek a Discord tagoknak. Pixel Junk Monsters 3, which is coming soon. Drop it on your wish list now and sign up for the private playtest, which kicks off on September 4th.
Next up, we've got a developer diary for Ion 2, an Unreal Engine 5 MMO where the sky is your battlefield. Ja, semmi gáz barna. Hello, hello. 아이언2의 개발을 총괄하고 있는 백승욱 CBO입니다. You're chief business ember. On the MMORPG, we wanted to present a solution by combining our past experience with advanced technology to deal with what was disappointing for existing MMORPG players. Okay. People who want to have fun together with friends or acquaintances will never disappear. So we want to continue making games that meet the expectations of those people. We believe AN2 is a game that meets those expectations. 아이언2는 자유로운 비행뿐만 아니라 하늘과 땅, 물속까지 Thus 눈에 the 보이는 모든 ability to 곳을 visit and 직접 가볼 수 있다는 것이 핵심입니다. 단순히 Okay. 넓기만 한 필드가 아니라 공간의 제약 없이 세계를 직접 탐험하면서 진정한 오픈 월드를 Remélem, 경험할 수 mindenki 있도록 barna. 만들었습니다. Nem tudom, hogy mennyire érdemes bármennyire belemerülni már most így az Aeon 1-ben. 게임 디렉터 김남준입니다. 반갑습니다. 기존 게임들에서 높은 곳은 그저 랜덤. Főleg, hogy jönni fog a második része. 그 장소에도 플레이가 가능한 공간이기 때문에 탐험의 재미가 더욱 커졌다고 할 수 있고 전쟁 상황에서 창의적이고 변칙적인 De ezek nem egyáltalán. Tehát úgy emlékeztem, hogy játszottam ezzel a gémmel, de amúgy nem. 되면 등속 운동이나 가속 운동을 하게 되는데 이렇게 했을 때 실제로 De az 110%-ra tudom mondani, hogy amúgy baromi szép. 속도감은 느껴지지 않게 되는 것 같았습니다. 그래서 비행 중 속도의 차이를 주는 것에 대해 집중했고 활강이나 바람길, 비행 속도를 높여주는 서클 등 다양한 요소를 추가하여 속도감이 느껴질 수 있도록 많은 노력을 기울였습니다. Tehát, hogy mondták is, hogy itt nem feltétlenül teljesen új MMORPG-t akartak az Aeon 2-ből, hanem ténylegesen egy folytatást és egy javítást, persze gondolom új sztori, meg ilyesmi biztos, hogy lesz, de hogy azt ki akartak javítani, mert az első részben nem úgy működött feltétlenül, hogy szerették volna. Vagy egyenesen szar volt. 도전적인 컨텐츠를 원하시는 분들은 높은 난이도의 컨텐츠에 도전하면서 공략과 성장의 성취감을 느낄 수 있고 Oké, tehát magas nehézségi fokozatú gameplay is lesz, ha szeretne az ember olyat. Gathering van benne, Collecting Monsters. Oké, na és egy UI-t is látunk. Ja. 저는 아이언2에서 아트 디렉터를 맡고 있는 차봉섭입니다. Art Director. Nice. 아트리아에서는 목적지로 향하는 과정 자체가 하나의 경험이 되기를 바랬습니다. 길을 걷다가 문득 시선을 빼앗는 풍경을 만나고 물속으로 들어가 예상하지 못했던 Baromi szépre akartam megcsinálni. Ami az, tudom, az Unreal Engine ez nem a legközkedveltebb cucc, de ha jól tudták optimalizálni egyébként, akkor ez tök király. De ugye a játék az ténylegesen szépen néz ki, főleg az Unreal Engine 5 miatt, mert az Unreal Engine 5-ben tök fasza és szép játékokat lehet amúgy csinálni. 안녕하세요. 아이언2 풍현섭 기술 디렉터입니다. Nem is emlékszem, hogy milyen engine-ben futott az Aeon 1. Szerintem még talán 3-as, Unreal Engine 3, ha nem valami sajátban. 넓은 월드에서도 자연스러운 그림자를 표현했으며 시간과 환경 변화에 따른 조명도 사실적으로 구현할 수 있었습니다. CryEngine-en, what? 아이언2는 솔로 플레이어들이 할 수 있는 컨텐츠와 아약. 파티 컨텐츠가 공존하고 있습니다. 그리고 파티 플레이를 하더라도 큰 부담이 없도록 És 컨텐츠를 igen, 디자인해서 CryEngine, de durva. 선택에 따라 편안하게 즐겨주시면 좋을 것 같아요. Oké. Cool. 런칭 이후 플레이어분들의 컨텐츠 진행 속도와 플레이 패턴을 면밀히 살펴보면서 업데이트 시점을 결정해 나갈 계획입니다. 특히 글로벌 서비스는 다양한 지역의 플레이어분들이 함께하는 만큼 실제 플레이 데이터와 De szép bizonyított volt, bátyja. 글로벌 환경에 맞춰 Nekem adhatnál, nagyon szívesen elfogadom. 업데이트 계획을 만들어 나가는 것이 중요하다고 생각합니다. 이걸 빨리 글로벌 유저들한테 어서 빨리 보여드리고 싶은 그런 Úgy tetszik ez a háttér. 기대하고 있어 사실. 지금 바로 스팀 위시리스트에 추가해주세요. 9월 17일과 18일 이틀간 진행되는 런칭 스케일 테스트에도 Szeptember 17 és 18-án lesz ilyen spec teszt.
És október 5 pedig a launch. Annyira sajnálom, nem vagyok fele ennyi, negyed ennyire se tehetséges, mint ezek az emberek amúgy. Tehát annyira rohadt szép cuccokat tudnak csinálni, hogy ez eszméletlen. Okay, Ange, let's give the good people another trailer. You got it. Here's the release date trailer for Star Trek Outposts Unknown, a Starfleet city builder where you chart alien worlds. Star Trek-es városépítő game-nek a release date-jét most megkapjuk. Mutassanak gameplayt, több gameplayt a Lego Skylines-ból. Igen, a klasszikus Star Trek hajó, nem tudom a nevét, sorry, biztos van neki neve. Face the unknown. Into the unknown. Into the unknown. Outpost Unknown, október 20. Hát, nem igazán látszik sok novemberi megjelenést eddig. Next up, we've got a brand new trailer for the tactical shooter War Dogs, and I think it's about time we find out the release date for this game. Oké, War Dogshoz egy release date. Azt hiszem ez az a játék, ami... Ez volt azt emlékszem, de mint hogyha ez egy kicsit ez a... dead shooter lenne, így fogalmazott valaki valahol, hogy ez nem az a ugrálós, túlságosan fast-paced cucc, hanem egy ilyen régebbi stílusú Call of Duty meg hasonló vibe-ot hoz, de nem biztos, hogy ez az a game. Tehát ez nem az a ultimate lassú, ultimate gyors, fejlett elveszített ugrálós mindenséges lövöldöző, hanem más. Pre-order now. Tehát 10-én jön. Oké, War Dogs, Tactical OLED Warfare. Majdnem kilették a helikoptert. Pre-order and wishlist it now because War Dogs is launching into early access on September 10th. And now it's time to check out The Journey Home, an atmospheric puzzle platformer written by the best-selling author Sophie Lee Robbins. Journey Home, ez ismerős. This trailer consists entirely on actual gameplay footage, okay. I don't remember. I've spent my whole life gazing up at the stars. But I've never seen beauty like this. This place is different. Okay. Time has stopped. Or was it ever even moving at all? Everything Has one demo, all that's at cool. once illuminated. There's something here, and it knows me. All of me. Just beyond my reach, there's a face, a voice I know better than my own, pulling at me. Wow. Eszméletlenül szép ez a játék. Whatever is waiting for me out there. Nem töltöttem le neked a demóját most éppen át. Has been calling me my whole life. Azt szépen elkapta. Vagy nem? I have to find out what it is. A Star Wars holding sound effektet képzelem el ide. Made by a husband and a wife duo. Let's go. Ja, és amúgy Shadow Drop volt a demo is, let's go. Zsír. Menő. The Journey Home is coming soon to PC, but there's a demo out now on Steam if you want to check it out. What's next, Nick?
Well, we've got some news about Moonlighter 2: The Endless Vault, the beloved shopkeeper RPG which is currently in early access, but for how much longer? AMD. AMD, így van. This shop isn't your choice. It's your duty. 90-70 XT-t láttam ott? Írva. It gives you a chance to learn how to read the room, to pick your battles. Szerintem még ezzel a játékkal is játszottam, legalább biztos egy említés erejéig fixen. Korábbi videóban. Nézni, akciójáték összességében, de azért kalandozol, meg azért harcolsz, hogy legyenek ilyen espert tudcaid, és utána pedig azokat eladogasd, és egy kis boltot vezess mellette. Both worlds, not to escape your legacy, but to own it. This is who you are. Endless volt, 1.0-es release, nem tudtam elolvasni. November 10... Collector's Edition november 13. Moonlighter 2: The Endless Vault 1.0 release lands on September 2nd for September PC 2. and consoles. Okay. Don't miss it. For this next trio of trailers, we're going to pass over presenting duties to some awesome HoloLive creators. So, while we go hit the safe room for some green herb smoothies, please welcome Shiori Novella and Vestia Zeta to the Future Game Show. How's it going? Thank you, Leon and Grace, or Nick and Angela. I'm Shiori, and this is... Hi, I'm Zeta. And we're so excited to be here with you guys. All right, let's get Everwind. First up That's cool. is Everwind, a first-person survival game where you and your friends command a flying ship across a shattered sky. Super cool. Ez egy tényleg fasz a játék egyébként, az Everwind. Azután nem játszottam túl sokat egyébként, amit játszottam streamben vele, de akkor nagyon tetszett. Kivétek még egy kezdetleges cucc volt, szóval... Ja, de hogy látom, nem tudom, lehet, hogy régen is volt benne multiplayer, de most már fixen van benne multiplayer. Oh! Mi fasz? Oké. Azt ott volt Dr. Doom, mi a banó? Everwind is 27-ben jön. consoles in 2027 with a major update coming in September. But what's next? Next is ooh, this one's a good one. Sword Sage Awakening, a third-person action RPG where you take down beasts from Chinese folklore. Even better, Ez is a volt tegnap. Az is volt tegnap. Igen. Felnyitották a 1000 évvel ezelőtt a nagy szövegeket. Unleashing Monsters... Nem tudtam olvasni, holy shit. A Chinese-t, ha hallottam? Tehát kínai... népmeséknek a szörnyeit kellene játékot legyőzni? Igen, Kína, evade your enemies attacks, oké. Souls-like. Vagy olyasmi, vagy most már inkább sima, csak action RPG, bocs. Learn new skills, igen, nem Souls-like. Peaceful, beautiful, shine environment. Ah, vörös panda is van, nice. Become the Sword Sage. Sword Sage Awakening coming soon.
Age Awakening is coming soon to PC and consoles. But you can wishlist it now on Steam. And you could because it looks really cool. It does look really cool. We have one more game to show you before we hand it back to Nick and Angela. Here's a new trailer for The Sinking City 2, a survival horror game set in a creepy Lovecraftian world. Ja, ennyi volt. Jó, és Nintendo Switch 2-re pedig jövőre jön. That looks so cool and spooky. The Sinking City 2 is out now, and it's coming to Switch 2 in 2027. Esőtőképre let's go, szia Barna, once again. With that, we're out of here. Thanks for having us, Future Game Show. Thank you for having us. Now back to Nick and Angela. I mean, Leon and Grace. I love you! Thanks for stopping by. And as for what's next, we've got our second Ones to Watch deep dive. Na nézzük, Ones to Watch. The team behind Tides of Annihilation, a fantasy hack and slash set in a fractured London and inspired by Arthurian legend. Legalább itt adjatok már egy release date-et, legyetek szívesek. Make you pull Excalibur from the pavement. Oh, igen. Demos countdown. Ne szopas. Hello, my name is Ari Chen. Mi volt az a visszaszámláltató a felső sorokban? And the game director of Tides of Annihilation. Tides of Annihilation tells a story inspired by Arthurian legend. However, Fú, ez olyan Souls-like-nek tűnt hirtelen. the existing mythology of King Arthur in its entirety. We wanted to approach it from the perspective of Chinese developers and transform it into a fantasy game. Although the game is based on Arthurian legend, the entire story has been reinterpreted from our perspective as developers. Gwendolyn's background is Kung one of the fu. main elements of the game's Harcművészet. a little about who she is at the beginning of the game. At the start, Gwendolyn is an ordinary person from the modern world who becomes caught up in the disaster caused by an invasion from another dimension. As a modern person, she's thrown into a hostile and malicious world. While she's there, she receives encouragement from her companions and gradually grows into a commander capable of leading the knights. Use it to command your spectral knights. We wanted to present a point at which the game has settled into a relatively stable rhythm, and the combat systems are being used more fully. As a result, the section being shown takes place around the middle of the game and features a relatively high level of combat intensity. Aha. Tehát egy picit ilyen Stellar Bleed, pici Devil May Cry, pici Bayonetta is talán, meg ja, több minden egyben, de úgy nagyon tetszik. Combat is at the Can't heart of the wait. experience, because this is ultimately an action game. We want as many players as possible to experience the enjoyment of action games when they play it. Igen, hát ez inkább ilyen, We have ja. carefully refined the combat system. This includes the knight system, which gives players access to a greater variety of character builds. Players can combine these elements to create many different combat styles. The concept we developed is something I call the dual frontline battle system. This system allows the protagonist to fight alongside the knights she summons, working together with them in battle. I wanted to introduce more companions into combat, so that the player would no longer feel alone and would have the sense that other characters were actively supporting them. Our game is primarily an action-adventure game, so it has two central elements. The first is, of course, combat. The other is exploring and adventuring through Dominát nem láttam a harcnál, szóval ez egy pluszpont. side of the game also Ennek builds on the örülök. important feature of the combat system, the knights. During exploration, the knights provide the protagonist with a wide range of abilities and assistance. The main purpose of exploration is ultimately to support the combat experience. At its core, combat remains the game's most distinctive feature. Exploration gives players additional resources, more room for error, and a wider variety of builds to discover and develop. Azért kell felfedezned, hogy találj minél bosszabb cuccokat, Example of how the knights fight. hogy egyszerűbb legyen a Currently, játék. a knight
Bedivere. His design is centered on speed and fluid connectivity, allowing players to perform combinations easily and smoothly. He therefore has linked light and heavy attacks. Vannak ilyen companion-ek is. Is primarily built around charged attacks, so the player has to recognize and take advantage of the right opportunities. And K, the Time Knight, needs to deploy time bombs at crucial moments. These can interrupt enemy attacks and also temporarily stop time. Each of our knights has therefore been carefully designed. We wanted each knight to feel different to control and to offer the player a distinct kind of enjoyment. Adjatok egy demót, vagy egy release date-et. Hát mi volt az a Virgil attack? Haló? This is the first time we're formally introducing the knight Lancelot. He's a very important character within the game's story, and he also has a highly distinctive presence during combat. He can closely follow Gwendolyn's movements and perform coordinated attacks with her, creating the feeling of a sword dance between the two. Oh, sword dance. Tides of Annihilation, our hope is that our first project as a studio will be recognized by players within the action game genre. Oké, az első játékok is lesz egyben, szóval ezzel mutatkozik be a csapat. Szinte. As for when the game will be completed, I think we simply need to continue working harder so that we can finish it and bring it to players as soon as possible. Thank you all for your interest in Tides of Annihilation. We sincerely hope that players will enjoy the game when it comes to PlayStation, PC, and Xbox. Thank you. De megint egy demo countdown. Shout out to Eclipse Glow Games for the insight on Tides of Annihilation, which is coming soon to PC and consoles. All right, eyes up if you like co-op games, as we have some exciting news to share about the latest entry in the We Were Here series. We Were Here Tomorrow. Now, if you're not in the loop, this is an asymmetrical co-op game where you use walkie-talkies to solve puzzles. And we're about to Szóval find a out Tides of Annihilation nagyon város számomra. Ready up, Captain. The walkie-talkies are back. Testing, testing. Eagle 1 to Eagle 2. Eagle out. Do you see that canister behind you? Does that fit in there? Call me big brain, call me big brain. So all my drawings, they're all black and white, so I could probably only go based off shapes. Okay, well it looks like a button and it's spiky. Sorry, come again? I like this one. I'll take this one. Oh, let's see what this does. Whoa! Get it off of it, get it off. Oh yeah. Oh yeah. Oh no. Hey! We sent the lasers through these lasers, which sent all the way to the other lasers, down back to these lasers, and boom, we're out of here. Let's go! We did it! Check this out. Wait, did we do that? Fantastic progress, team. Oké. Ez aranyosnak tűnik. Októberben jön, which is now. Érdekes. Let your best friend know that We Were Here Tomorrow is launching in October for PC and console. And while you're organizing a co-op session, let me pique your interest with another great game. Guns of Eschaton is a Souls-like shooter set in a world imagined by Viktor Antonov, the creative mind behind Dishonored's Dunwall and Half-Life 2's City 17. Here's the latest trailer. What do you mean? Tehát egy olyan designer ember van a csapatban, aki dolgozott a Half-Life 2 City 17-jén. Nem tudom, mikor volt utoljára, hogy hallottam egy ilyen bármilyen adásban a Half-Life-ot. És Souls-like shooter, ez érdekesen hangzik. Wow. You must die for you to survive. Oh. És ez egy idén jön. Wow. Wishlist it now because Guns of Eschaton is coming to PC and consoles in 2026. Oké, mikor, ezt nem tudom.
Well, I think another spooky mystery is in the cards, quite literally. Hillthorn is a card-based detective game where knowledge equals progression, but don't take my word for it. Kártyás detektív játék? Oké. Abigail 5 PM-nak. Hillthorn, novemberben. Na, ők is bátrak novemberi megjelenésre. Omnisport broadcastnak. November and a demo is out now on Steam, so you can go check it out after the show. Now you're probably wondering why we're suddenly in a broadcasting studio. Kind of, but I'm really just digging the jerseys. And if I had to guess though, I'd say it had something to do with our next world premiere. You're always one step ahead of me. Bátrak. Igen. From the team that brought you Journey to the Volt egy másik játék, a Trees Hate You, november 16-án fog megjelenni. Ez egy World Premiere, Hall of Fame, ez még jéghockey? Team-based, competitive, hockey. Tehát nem tudom, bár neked mennyire van meg a Trees Hate You nevű játék. Ugye az a rage game, ahol a fák baszkodnak, meg ilyenek. Én is játszottam, meg egész sokan egyébként játszottak a game-mel. És ők november 16-án fogják kiadni a játékokat. Tehát egy így shut the fuck. Ez egy kompetitív, szabályok nélküli gameplay reveal coming soon, hokis, jéghoki játék. Now that is a play no one saw coming. Breakaway Hockey League is the first modern hockey game coming to PC in nearly 20 years. Oh. It's a fast, skill-based 4x4 hockey game where every player controls a single skater. Expect non-stop highlight reel plays and no sitting on the bench or in the penalty box. And I am totally keeping this jersey, by the way. Oh yeah, me too. Anyway, it's coming soon to PC, so slap it on your wish lists and sign up for future playtests. Now, we need to get changed and make our way out of the studio. So, for this next part, we're going to throw it over to a series of back-to-back trailers, starting with a world premiere. Na, még egy world premiere-rel kezdünk, és pedig csak jönni fognak a trailerek egymás után. Csak nálam lett szar a hang? What the fuck? DNA... Nem... Oké, hát ez egy trailer volt. Nem, a játéknak, vagy a trailernek volt szar a hangja. World War I. Follow me, lads! Land on the Ottoman. Gallipoli, Ottoman front. Oh, shadow drop. Nice. Okay. Not actual gameplay. Rendered in-engine.
ez, hogy mi? Majdnem megálltak a 67-nél, bassza meg. 6-7 miles per hour. Oh, K9. Mi ez a game? Ez nem World Premiere volt. Azt hiszem így. Hogy felszálltak a 69-re az ütés előtt. Police Simulator. Oké. Okay. Okay. Hú, ez nagyon painkiller vibe, holy shit. De minigunod van. Nelcron, ez minigánja volt és így... Mi a fasz? Ran out of coffee, morale is gone, everyone is exhausted, itchy, tasty. We should probably be worried about that. Yeah, let's just play it by ear. Camera's still rolling. Oh. Welcome back, everyone. Here's a new trailer for Resonance, a Plague Tale Legacy. Na nézzük. Ez már akkor holnap jön, vagy hogy? Igen, holnap már jön a game. Embargo, nem tudtam elolvasni. Tehát azt hiszem ez egy ilyen előzmény sztori a Plague Tale-hez, mint olyan? Talán. We're following that trailer with a closer look at Exterminators, a cooperative shooter where you play as a pest control crew. Exterminators was revealed yesterday, but we've got the inside scoop direct from the developers. Hey, Future Game Show. I'm Vincent from Behavior Interactive, in Montreal, Quebec, Vincent. creative director on Exterminators, which is a co-op PvE shooter where you're part of a blue-collar crew whose job is to repair and exterminate. It's fast, relentless action that rewards teamwork, creativity, and skill to get the job done. Thankfully, you have all the weaponized power tools at your disposal on your work shift. This includes not only guns, but a variety of special weapons to deliver crazy elemental damage, and a special power clamp that activates your overdrive system to use in all sorts of utility and combat situations. Exterminators takes place on planet Tien, where a new miracle energy source was discovered called polymorphic plasma. So it's just one problem: alien pests. This plasma is like honey to them. They'll tear through infrastructure, machinery, and entire facilities to get at it, causing chaos across the planet, and this is your problem to fix. You might have seen the trailer we released yesterday. We wanted to kick things off by showing the tough, blue-collar style the Exterminators have and focusing on the gear and the tools they use. Even if they have a job to do, we wanted to show off the frenetic action right away, but also the comedic undertone that's always ready to creep up. Ez is egy jól kinéző játéknak tűnik összességében, de engem annyira elveszített már ez az extraction shooteres, mindenségeskedés, hogy nem teljesen én vagyok a közösség ennek a játéknak.
Every job culminates in a hectic final stand, holding the line against waves of pests while waiting for extraction. Back aboard the rig, players can cash in their earnings, purchase upgrades, customize their loadouts, and prepare for the next shift before punching in for the next contract. After almost 5 years of working on this game, you know, at this point, I'm just excited for people to discover the experience at large. If you want me to pick one, I'd pick the special weapons. Man, I love our special weapons. Shooting a massive behemoth with a cryoblaster or with the stasis railgun is just one of those satisfying things ever. Exterminats is coming to PC and consoles in 2027, and we'll have more to share about the game over the course of 2026. And in the meantime, you can wishlist, pre-order, and check out our social pages. Nice. Szia, Lac, hello, mi a helyzet? Headed to PC and consoles in 2027, so get it on your wish list now and keep an eye out on socials for more info. Now, let's take a hard pivot into the world of Mr. Records, a vinyl shop owner with a rhythmic imagination. Így George. De azért leszek egy 5 év múlva. Ez olyan Beatles vibe. A zene is, meg a cover is. Oké. Eldoblik róla, ez az. Tényleg az most... Oh shit! Ez a játék már most tetszik. Happy vagyok, mert megvágtam a videóm. Hogy betűség alatt elhanyagoltam 2 perc. Let's go, let's go. GG. Ez tetszik! Ez nagyon tetszik! Milyenek meg neve? Mr. Records. Ez kell. Wishlist now. És egy PC-re jön csak meg Switch 2. The adorable Mr. Records is coming soon to PC and Nintendo Ez Switch kell. too. Az nem Now tetszik. we're closing in on the end of the show, but don't let that fool you into thinking we're out of surprises. Nope. In fact, here's a world premiere for an anime-inspired indie game with jaw-dropping pixel art. Anime inspirálta indie game pixel art, tudtam. És ez melyik anime inspirálta? Last Ditch Effort. Last Ditch Effort, sorry. És ez az anime cím, hogy Last Ditch Effort. Wow. Ez az elég komoly animés cuccnak tűnik, de... A zene az olyan ismerős amúgy valahonnan. Nem esik le, hogy ez mi lehet. Hogy az animációban az nagyon fluid. Ez. Valve Corporation. Ez ott valami, mi lehetett a Valve Corp? That was your first look at Last Ditch Effort, which is coming in 2027, but you can wishlist it now on Steam. And now we've got a gameplay presentation for Into the Wind, a dreamy delivery simulator where you pilot a sentient motorcycle. Oké, ez is tetszik. Hi,
I'm Robin from Bloom and Gloom Games, and this is a gameplay sneak peek at Into the Wind. A cozy adventure where you take over your missing uncle's delivery firm and drive, fly, and run deliveries together with your trusty sentient motorcycle plane, Hermes. Let's get started. We are saving up for some engine upgrades for Hermes for a race in a few days. So let's go down to town and see if we can find some packages to deliver. Different types of cargo affect driving and flying in different ez nagyon ways. tetszik ez az More art challenging style. deliveries means more pay for your efforts. Today we're looking for És something van, fairly chill. rendesen van HP-ja a kis motorodnak, benzin tartály. Tehát, hogy figyelnek, hogy mennyire van betnek megtankolva. Ciao. Looks dangerous. What the fuck? Too lively. What the fuck? Some heavy ones. They'll bring in a good deal of money, but the weight will make it hard to fly. So let's pick a good route and stick to the roads. As with cargo, there are different kinds of jobs that come with different challenges. The job we picked up is a standard delivery to Falco Homestead, meaning we can take our time. We could also stop in the villages we pass through to pick up new jobs or browse the shops for new parts or customizables. Currently, we're fully loaded, so we'll just refuel before we continue. Pirates ahead. With our current load, we would have a hard time fighting back or fleeing without damaging our cargo. Better to pick a way around instead. Oh. And here we are. Let's just pick up the right thing and head inside. Oké. Tehát vannak ilyen random encounterök, meg ilyenek, és ezekre kell, azokhoz kell adaptálódni. Let's go back to those pirates and chase them off for an extra reward. Flying offers a great deal of freedom and potential for acrobatics, and we'll do what we can to get behind the pirate airplanes for a better shot. Úgyhogy nem esik le. Hogy nem borult ki az üveg, azt ne kérdezzétek, és ne is tegyetek fel a kérdést. Klikhetjétek el ezt a dolgot. Ez nagyon menő, haló! Szentséged belse. Holy shit. Hey! As the day is coming to an end, we head back home for some upgrades and rest. With that, we are at the end of our gameplay sneak peek of Into the Wind, and now we need your help. The game is still very much in development, and we are preparing for playtests in the near future. Head over to our Steam page to wishlist and sign Már nekem ez wishlistemem van egyébként korábbról. Adjál hozzáférés. Cheers! Adjál hozzáférés most. Abba a pillanatban lebrej. A Journey Home-hoz kaptam. Sőt, ahhoz is. Nem az a demo volt, és a Short Quest-hez már van playtest. World Premiere. A stratégiai játékoknak egy új része. Ez úgy mi lesz? Speak of a world once whole, before the shattering plunged it into darkness, and of a crown of creation guarding the memory of all things. Wielding shards of great legacy, the lost lands could rise once more, to be explored, to be claimed. Szép volt az a vágás, let's go. But deep beneath the forest boughs, the greed has learned to rule. Kingdom Rising Realms 3. Build your legacy. Early in-game footage. Nice. Yep. Kösz. Sok gameplayt láthatunk, köszönjük. Kingdom 3 és oké. And continuing the fantasy theme, this next game has you catering for weary heroes in a cozy tavern. Oh, I've got a great recipe actually. You take a red herb, mix it with a green herb, add a little seltzer water, and it fixes everything. Hangovers, chainsaw wounds, trust me, it's awesome. Let's hope this place can do better than Raccoon City hospitality. Best of the day.
kocsmáros tud. Annyira éreztem. Egyébként tetszik, így is. De egy picit éreztem. Alpha footage egyébként, amit most látunk. Oh, micsoda D&D. Tehát egy kocsmát Long Rest Tavern, early 2027. That was your first look at Dungeons & Dragons Long Rest Tavern, which is coming to PC in early 2027. Right. Time Ugye ez rendes D&D game, akkor ezért. of the gamescom showcase. No Law. Now this time we're focusing on No Law, a cyber grunge revenge thriller from the team that brought you The Descent. In fact, here's Neon Giant themselves to tell you all about it. Egy picit mesélnek most a No Law nevű game-ről. You hear about this Gardner guy going after the mayors? I'm Tor Frick, and I'm creative director here at Neon Giant, working on No Law. No Law is a cyberpunk immersive sim. By that I mean it's a game where player agency is at the game's core. The player is free to play and explore the city of Port Desire however he pleases. We provide you a toolbox, we provide you with abilities and actual tools to use, and instead of building a problem, a puzzle, if you will, where we design a solution for playstyle A or playstyle B, we just lay it all out for you in a more loose manner, and we just say, you go have fun, and we will just try and build a world and systems that will just... Miért Hugo, ugye? Mert Hugo, érted? Nobody sees him go in. Bocs. So in our recent trailer that we showcased at ONL, we wanted to showcase how the player can approach playing the game in various different ways. It doesn't matter if you want to play the game balls to the wall, guns blazing, or shotgun to the face, or if you want to tinker more with explosives, hacking, any of those things are viable ways to play the game. It's a narrative-driven game, but we also want the game to narratively react to how you are playing. Okay. Port Desire is perfect for our kind of game humor, attitude, spectacle, in the sense that there literally is no governing set of laws. There are rules, there are consequences, which fit right into our gameplay of whatever you do, there will be follow-ups, there will be consequences, which is very exciting for us. Not only did we want to create a city that felt grounded, it also needed to be the kind of place where an adventure and a game like this can take place. We've chosen to build a smaller city, but just make sure that it's super interesting and super rewarding to explore. This is the kind of game where you go into an apartment and you try to find the clues. You go like, what happened here? We don't want the world to feel overwhelming. We want it to feel big, but we are much more interested in making something that feels layered and dense, where the player on the way to that apartment is like, I'm gonna go here, I'm gonna investigate this missing person. And you go like, ooh, wait, there is something around the corner. I can see that there's a door ajar in this apartment building, and there's like a dead body in there, but I can't get in. How do I get in? We want that kind of distraction where as you're moving on your feet through the city, if you see an open balcony, you can probably get up there. And again, we're not telling you how or where to go. We want you to kind of choose your own approach, choose your own playstyle, and choose how to get there. Okay. Guns are big and heavy. If they jam, it's the kind of gun. Hogy arra mennek le, hogy attól függetlenül, hogy van egy sztori, meg egy lineárisabb játékot kapsz igazából ebben a cuccban, attól függetlenül, ha látsz valamit, ami úgy néz ki, mintha be lehetne menni, akkor valószínűleg be lehet menni, csak azt nem jelent, hogy nézzel szét, érdekeld a világot, keresgélj, kutakodj, érdeklődj, és... If 100 people play this game, there should be 100 different user stories. We really want this to be your story. We don't want to force you into telling you, and this is how Gardner solved all the problems. It's much cooler if you tell us, how did you do it? So every single NPC in the entire game can be killed. Azt ígérik szinte, nem teljesen ígéret, de az a premisza a játéknak valamelyest, That shop is pretty much effed.
hogy ahányféle játékos van, annyiféle story menet van, annyiféle végigértési lehetőség van, szóval nagyon egyedi story átvezetéseket, story elemeket kaphatnak a játékosok. Voltak érdekes. Characters, the game will tell us like, just so you know, you did this. You're free to continue your adventure, but this character won't be able to help you. Are you sure you want to carry on? And that's just our way of saying it's your responsibility now. You can't go on Reddit and say I don't know what to do. Oké. Tehát vannak olyan NPC-k, bosszok, egyebek, akiket ha megölsz, vagy amiket ha megölsz, akkor az van, hogy fagd. Tehát nagyon-nagyon meg kell gondolni, hogy játszott ezt a játékot. Ez úgy tetszik. Menő. És ez jön jövőre. Thank you to the folks at Neon Giant for that window into the world of no law. Wishlist it now because it's coming to PC and consoles in 2027. And let's keep things moving with an action game set in the Warhammer universe. Here's the latest trailer for Age of Sigmar Deathmaster, a Metroidvania where you Sigma? play as a sneaky little Skaven. Bocs. Ez az FPS Warhammer játék? De nem, bocs. Gondolom, hogy Metroidvania. Legalábbis olyasmi. Elég brutal shit. Szép logó reveal. Let's go. Jövőre jön ez is. Ki gondolta volna? Rise through the ranks of the Ratmen in Warhammer Age of Sigmar Deathmaster, which is coming to PC and consoles in 2027. Now, fair warning for all you horror fans out there, this next game is no joke. That's right. Ritual Tides is set on a remote British island full of Lovecraftian creatures, and the team at Vertpaint have put together one hell of a trailer. You ready for the grand finale, Edge? Ez a grand finale? Count me in. Azért még egy... Nem számolt, hogy hány World Premiere volt, de még egy World Premiere bedobhatnának. You didn't die! How very interesting. Please, come, join us. Oh. Thanks. Én ebben nem... Mondjuk Londonban vagyunk, szóval te lehet tényleg, de... Miért van az, hogy a horror játékok ilyen rohadt szépek mindig? Wow! Ez nem is horror játék, van benne fegyver. Viccelek.
Ritual Tide. Nice. És ennyi. Nem? Ne? Wishlist now on Steam. Oké, akkor ennyi volt ez a része. As well as your nightmares, Ritual Tides is coming to PC and consoles, and you can wishlist it now. The great work continues with new hands. Andrew, what's going on? I thought this was the end of our show. What is this place? Looks like an abandoned toy factory. Oh, they're building something big out there. Ebben már mondtad, hogy Toy Factory? Érdekes. Listen, so while you guys watch our final trailer, let's me and you Final look at some trailer. animal medallions, chest plugs, precinct keys, I don't know. Oh, a crank. There's always a crank. Always thinking. Pre-record? Ja, persze, de ez mindig is az volt, Lac. És ez... Premier. Megfordulok. Ez nem a Poppy Playtime. Nem biztos amúgy. Mi az? Five Nights at Freddy's? Mob Entertainment, nem mond sokat. Friends to Server. Ez egy horror Friends lap. Threats lurk around every corner. Hí, bazd meg. Azt ezzel, ha biztos nem játszik veletek. Srácok, hát mi a... Escape from Playtime, de akkor Poppy Playtime. De gondolom, csak hogy abban az univerzumban játszódik. Coming soon. Oké. Experience the Poppy Playtime universe from a new perspective in Escape from Playtime, a co-op survival horror game where you play as a crew of misfit toys. Hit that wishlist button and tell your friends, because Escape from Playtime is coming soon. But with that, we've officially reached the end of the gamescom showcase. Zsír. Mission accomplished. Let's go. Don't go anywhere. Viszont igen, hogy mondja is, mivel még azért van egy kis időnk, még egyszer ilyen 15-20-25 max fél órás kis sessionre, az is valamelyest pre-recorded, de nem teljes 100%-ban. Aha. Igen, tehát ugye még egy pár dolgot, ugye van egy extra show része, ahol tényleg ott vannak a Gamescomon a FGS-es arcok közül néhányan, és bemutatnak még pár dolgot, beszélgetnek róluk. Let's go! GG. Azt a rohadt. Ja, igen, itt is van, hogy mik lesznek egyből. Crimson Moon, Revenge, oké. Igen, és egyből kezdődik is a Live from Gamescom. Tudsz? Tehát egyből átváltunk, és ezt is most megnézzük kivételes alkalommal. 18 plusz, 15-es akarok. Yeah, Bold Gun, október 14, let's go. Ez egy nagyon retro vibe, retro stílusú shooter a Warhammer 40,000 univerzumban. Azt tetszik. Ez a retro vibe, ez nagyon egy... Kell! Jöjjön meg kint. What? Which is now the... Ez meg kint. To kick off the show, this is FGS live from Gamescom 2026. I'm Nathan, this is Jules. De hát azt értek, hogy ez... I'm sorry to interrupt there, Nathan, but I bloody love Warhammer and I love the fact that we were able to bring you not one, not two, not four, but 3 reveals in one with that trailer. Bolt Gun 2 is coming out on October 14th. Ez Bolt Gun 2. It's got music by the legendary Mick Gordon and we have... Igen, akkor azért volt a zene basszó, mert Mick Gordon a zeneszerző, oké. Így már érthető. Most van demo. Le is van töltve. Adolj meg FGS!
You are simply not ready for. You really are not, but we're still going to keep the action high right now by taking a look at a release date reveal for Blackwood. This is a big city. The perfect set. Crowded, chaotic, concealed. Learn very early where to stand. When the light forgives, what it exposes. Touch me. They call action, and I move. Because I know how scenes fall apart when no one takes control. Man, you've always had a talent for dragging people into your mess. We don't talk about your past much. Nothing interesting there. I doubt that. We need to get out now. The violence isn't the point. It's the choreography. Blackwood, ez kell, ez is. Bazeg, hát milyen menő volt már. Act 1. September 16. Blackwood Ez Act 1 most... is coming to PC on September 16th, so wishlist 16? it now. Tell you something, Érdekes. I'm always getting in fights at Subway. You mean on the subway, right? Like in the game? No, at Subway, the sandwich shop. It's something about all the bread. Right, okay. Up next, it's time to go to the truly chaotic world of Crimson Moon, a game whose tagline sounds like trying to wake up an angry teenager. It's time to rise, violent ones! Oh, that was lovely. That was really nice. Well done, well done. Well done. Itt az előző retro stílusú FPS-el a Warhammer game-nél Mick Gordon, ha esetleg nem tudjátok, hogy ki ő, a Doom játékoknak. A legutóbbinál nem hiszem teljes, nem vagyok 100%-ig ízes benne, de az első Doom játéknál fixen, a 16-os Doomnál ő volt ezen a szerző. Köszönöm van, hogy itt voltál, hello belül, jó éjszakát, meg jó pihit, meg jó időtöltést. Cső. Ez is nagyon... Na ennek a kameranézetnek, meg az a kis erdőnek, ami volt, nagyon Fable egy kinézete volt. Bazeg. Sárkány. Képzeld, szeptember 1-én, na. És a Deluxe Edition csak 30 dolcsi. The piece itself had to take out a restraining order against it. That was Crimson Moon. And you and a friend can crush, stab and obliterate everything in your path when the game comes to PS5, Xbox and PC on September the 1st. Now from piles of bodies to a complete lack of them entirely. It's time to talk about Ravage, a new immersive sci-fi puzzler which asks you to find out what exactly happened to your missing crew members. Where did they go? Where are they? Up there? Are they down here? Nope. Perfect. Time to reloop. Vesta. Whoa. An exoplanet capable of harboring humanity was our new hope. My team and I were sent here to the Ares station to study it. But everything went wrong. We only have a few hours of power left, and we have to expect another wave of phenomena. We need to find a way for everyone to live. I only did this for the good of the mission. Hopp, milyen szőnyeg volt ott, a kis versenypályás. Városos tudsz. Nem, hogy Szeptember 22. Ez a játék is tetszett már, amikor megjelent, még bemutatták elsőnek. When it releases on PC, PS5, Xbox Series S and X on September 22nd. Now, Nathan, you know that thing that you wish for as you drift off to sleep every night? Oh yeah, that someone would take the best level from Titanfall 2 and turn it into a full game. Well,
Has it happened? This is Tempest Vitae. He's quite excited. With us. A new time travel epic. My name is Boris Oswald. Oswald. I'm the one that left you a kicker lightly. I don't know how much you know. We are in the Theta Space Station, year 2185. Ó, de kreatív ez a logó. You've seen it. It's alive. And now the lawkeepers, they want what we made. They must not have Még kell Metroidvania-val csinálni. First person Metroidvania. Igen, nagyon tetszik az art style, holy fuck. Look for the remaining scientists. Vincent Hayes is their leader. Help them. He'll help you. It's not just the soldiers, Alex. This future is cruel. Doomed. You could be a trap yourself yet. What else is left? Tempest Vitae. Így, bazeg. Hát mi a göci ez? That was Tempest Vitae there, letting you hop between two of the darkest timelines possible. And fun fact, we actually saw this game 3 years ago in Brazil and have been desperate to bring it to you, so it's lovely to have it here on the showcase. Akkor most jön a Neon Abyss 2 Lac, ha még hallasz, és ez olyan egy World Premiere. Why not just head to the FGS Steam page and wishlist every single game we've covered so far? Show those devs some love. But next up, keeping with the sci-fi theme, we have Neon Abyss 2, which has quite an exciting announcement. Na miféle announcement-je van a Neon Abyss 2-nek? Vagy azt nem a Neon Abyss 2-t? Nem tudom, hogy rosszul emlékszem. Ez összekevertem egy másik játékkal. Imádom, hogy még mindig nagyon jól tudnak szállni, akkor let's go. Valami új vagy valami info jön a játékhoz. Nem lesz, hogy multiplayer lesz? Még meg sem vettem a 2-t. Szóval mi ez a nagy announcement? Basszeg, már most megfájdul a fejem attól, hogy ezt a izét nézem. Projectile, mindenféle izét, baszki. Wow! Teljes release? Ősszel jön. Ja nem, ez még... Ja, hogy... Ez már nem megjelent? But you know what, Nate? I think it's time that we too conquer our own fears. I think it's time that we gave the people at home a world premiere. So Na nézzük a world premiere-t. Most nem tudom akkor ez mi volt. Vagy az, hogy ki fog... Tehát... Ősszel jön egy full release? Nem tudom. Na world premiere. Alice Pony. Kirúgta a csávót a kocsmából. Gondolom azok mi leszünk a játékos. Royal Hen Abducted. Hayes. Skulls. Manage a not so competent crew. Milyen aranyosek! Kis játékos izék. Bazd meg, mennyi kocka, holy shit. Explore delightfully... Nem tudtam elolvasni. Settle major crisis cruises. Squabbles.
Metalots. seafaring adventure where you take a mostly useless crew and whip them into shape. It's coming to Steam Early Access in 2027, so add it to your wish list now. Now, as you can maybe tell, it's quite Az a háttér. Hát meg ezek a tornyok. Nem, ikertornyok vagy hasonlók, ne. Back-to-back trailers, mutassátok akkor. A fehér monsteret a csávólábánál. Egy tanuki. The Matsuri Festival is right around the corner. Let's just say it has seen better centuries. The pawn gets to work. A letter here, a package there, and a totally necessary backflip to top it off. Friends to make, games to play, activities to do, stories to share, and a little quiet pride in a job done just right. And our pawn, he's ready to make a difference. All it takes, one long summer to fix what matters most. Tanuki. Ja, ez már elég régen be lett mutatva egyébként, ez a Tanuki. Ez egy kis aranyos game. Wow. No, fuck no. PS1 grafikás horror tudsz. Most egy nagyon halk. Just make sure they're human, you know? Weird things can happen on the job, but the company insists you remain professional about it. Check for any abnormal features, behaviour, or conversation. If you do spot something, deal with it. Because whatever goes down, whatever choice you make, you can't go back. You have to live with it. Because the company believes in ownership culture. Night Plane. Most van hozzá demo. Ezt meghagyom azoknak, akik szeretnék. Switch. A fasz. Tehát két kutyát alakítunk, és ilyen nagyon módon kell, tehát ilyen Little Nightmares módjára kell megtalálnunk a gazdánkat. Vagy jól van, már vezetik is a kutyák. Overcooked, valami retro game. Wow. Aha, oda be van zárva a gazdánk, és úgy kell megmenteni őt. Haunted Pause. Ez csak Switchre jön. Pond Summer, Haunted Pause, and the truly creepy-looking Night Plane. Now, as somebody who's only recently gotten over their fear of flying, I don't think I'm quite ready for the fresh hell that was going on in that game, but you should wishlist all three, and of course wishlist all of the other games featured in the showcases so far. Of course. Now, I don't want to panic you even further, Jules, but the game we have coming up... Right, okay, that was the scary part. The game we have coming up next is both a horror title and also a world premiere. World premiere és horror micsoda? Ever since I was little, I always wanted to be like the girls on TV. Disney Channel, what the fuck? The people on TV secretly crazy? Maybe, but that's why we're gonna stick together, right? Hűha.
Sweetheart 2027. Okay. If the Disney Channel made a Hannah Montana and Silent Hill crossover, Amúgy tényleg az. Milyen jó összefoglalása volt ennek a thrillernek. survival horror game set to come to Steam next year. Now, in our next game, which is a co-op title, you have accidentally murdered somebody and need to work together with friends to hide the body. We are so cooked. No, don't worry, no one will ever find the body we hid. No. That's the name of the game. We are so cooked. The other, that's a dark secret that we can't have on camera. Yeah, delete that last bit. Yeah, we'll go again. Don't worry about it. Welcome to Emperor Nero's, the safest. Hát véletlenül megöltetek egy embert, vagy szerintem ezt a gémet lettem már, a VR szókókdot. És valahogy véletlenül megöltünk, nem mi, hanem a játékban. Karakteresen megöltek egy embert, és ezt kell elrejteni, hogy hogy. Hey, can I get another shot? Not tequila. Camera angle, you fool. Our canine concierge is always on patrol. Relax by the gorgeous pool. And try your luck on our casino floor. We are so cooked. Ezt tetszik. Október 15, let's go. You know, I've actually stayed at this hotel once. Legally, És ott mennek a háttérben, elkapták őket. Ja, ez jó. When We Are So Cooked launches on Steam October 5th. Ez jó pofa volt. You can wishlist it right now. And Wishlist you it? know what I'm gonna do right now? What? I'm gonna leak our next world premiere. No. We discussed this off camera. You can't do that. You cannot leak it. They'll find you. They don't know nothing about me, man. I use a VPN. Be that as it may, you can't leak our next world premiere because it's up right now. Ribbit. Ribbit. Hogy ne kommentáljam ezt a World Premiere előtti szöveget, jó? Nem szeretném. Figyelj, ez egy retro stílusú, ilyen Final Fantasy vibe-os, a harc megkezdéses részből kiindulva, békás RPG játék. Amphibian. Amphibian is coming soon to PlayStation 5, Switch, PC and Xbox, so get it on your wish list now. Xbox. You know exactly when it hatches. Do tadpoles hatch into frogs? Does that make sense? Oh, you put me on the spot. I don't actually know. I'll tell you what, we'll Google that, and while we do that, why don't you take a look at this next world premiere? Double trouble, mate. Na, még egy World Premiere. Put the VPN on. Put the VPN on. World Premiere. What? Armis szimulátor? Viccelek. Lumberjack tudsz lesz. A vágósdi. Oké. Prospera. Ez mi ez a játék? Prospera. That was the world premiere of Prospera, a rather unique city builder in which you can play in the City first or third person. Build your city from the ground up and walk through its streets when Prospera comes to PC next year, with a console release planned for the near future. Városépítés játék, vagy FPS-ben, vagy TPS-ben? Zombified child who is accompanied by the cutest of companions. Oh, like a dog? Forst. Ez lesz a kövé. Little robot. No, it's Okay. a severed arm. This is a part. We need to talk about your definition of cute. No, we don't.
A part is coming soon to Steam, so get it on your wish list so you know exactly when you can get your unsevered arms on it. Up next, we've got some back-to-back trailers for you that go in the following order: Medieval, Viking, and as a great man once said, space. Medieval Dynasty, The Backwood. Ez egy expansion, kiegészítő. Medieval Dynasty ez egy egész régi játék. És elég népszerű is volt egyébként, amikor nagyjából amikor megjelent. Megint nem is, hogy mikor é. Oh, 21-es játék egyébként, szóval legálisan. Elég régi, DLC, meg free DLC. De akkor ez a Viking, jó, hogy Dynasty lesz, igen. A Medieval Dynasty-val nem játszottam, 5 órát játszottam az a játékkal, ez kicsit többet, amit gondoltam. Viking Dynasty pedig, oké, rendesen karakterkreáló, let's go. A Space, az üres játék meg Space Dynasty lesz. Nem láttam ilyennek a neve. Még elég. A zenet kicsit furi ide, de oké. Milyen piki szobrok voltak a vikingeknél. Most lesz now. És akkor volt az üres játék. The revolution is over. Space Engineers 3. Viccelek, nem? Now we got work to do. Ez egy kis aranyos. But we can do it together. Jupiter awaits. Young Sons. Xbox 1.0 August. Okay. Alright. That was Medieval Dynasty, Viking Dynasty, and Young Sons, all of which you can wishlist now by heading to the FGS Steam page. Now I'm going to introduce our next game using just 4 words. Ooh, go on then. Cyberpunk meets Cooking Mama. I am so in. This is Nivalis Nights. Only the dreamers know how to wake up. Hogy mi? 505. Okay. I'm going back to 505. Cyberpunk meets Cooking Mama. A Cooking Mama játékok egyébként az egyik olyanok, amivel nagyon sajnálom, nem sose volt alkalmam játszani, mert nagyon érdekelnének egyébként, nagyon fánnak tűnnek. Tehát oké. Tehát, hogy... várj, ez kicsit detailtebb, mint gondoltam. Wait a minute. Tehát... egy ramen boltot vezetünk. Azt kellene csekkolni, hogy az mennyi idő volt. Eddig. Szeptember 29-én jön, let's go. Now, you might remember earlier this year that we saw the release of A Loft, which was a co-op sandbox survival title in which you Még egy fél órája megy lassan. Még egy pár trailer lesz. De ja, ez is plusz fél óra. Na lássuk. A Loft. Hol hallottam? Igen. Discovery and Uncertainty. Volt? Igen. Ezzel a game-es játszottam túl sokat egyébként, az Oloftal pedig megvan, és amennyire emlékszem rá, az alapján egyébként tetszett. Jézus Isten, sorry. Alof. Én nincs is meg, de nincs. Csak úgy emlékeztem. Vagy egy ilyen demo-szerűséget, vagy ilyesmit láthattam belőle, játszottam belőle. Valamiért rémlik ez a játék nekem. Még mondjuk wishlistemben sincsen rá, ezt nem tudom. Mindegy.
Aloft available now. That's the next major early access update for Aloft. It brings a brand new open world to explore as well as tons of additional updates. And guess what? You can play it right now because it comes out today. Oh, what am I still doing here? Wow! Jövőm Early Access-ből, akkor most jön ki a The game. next game starts out as a good old cleaning simulator until you find a submarine in the basement. And while you at home try to figure out what that sentence means, take an exclusive look at Hoarder. Are you satisfied with your work? Clean! Sell! Network! Upgrade! Learn! Discover! Sweet! Sell! Network! Hoarder coming 2027. Hoarder comes next year to Steam, PlayStation 5, Xbox Series S and X, and Switch 2. And let me tell you, it's an experience not to be missed. Now up next, we have an exclusive developer interview with the minds behind Afterworld, a new strategy game that sees you build your Mad Max empire in the ruins of a post-apocalyptic North America. You'd be my slave. What was Nothing, that? sorry. Roll VT. What? Friend. That's crazy. Ez tegnap volt bemutatva, azt hiszem, és legalábbis a tegnapról is, hogy a rém lenne ez a tudsz. Igen. Nem, igen, megvan. Wow. Unite her people through alliances, through faith, but when words fail, might becomes the law. Tehát ilyen posztapokaliptikus, Mad Max-re épülő, elméletileg építkezős játék talán? Tehát nem Mad Max-re épülő, de ami Mad Max-féle, posztapokaliptikus, Amerikában játszódó, birodalomépítős mindenség. Amerika! Ezt a tegnap is eljátszottam. Pont ugyanitt, ekkor. A trailernek ez a részénél. Your empire from the ashes. És Paradox interaktív adja ki, let's go. Vagy fejlesztjük? Vagy ugyanúgy kiadják? What are we building? Afterworld is a grand strategy game. It's set in a semi-procedural post-apocalyptic North America, and it's a world that wants you dead. The game starts simple. You just need to figure out how to survive, but then the world opens up. So you're going to be discovering new things. You're going to be going from a small set of survivors to a full tribe. You're going to be discovering technologies and factions and things like this. You're going to have to do some moral choices around that. You're going to have to place laws. You're going to have to develop a society that reflects what these choices are. So throughout the game, you're going to sort of define what kind of empire you are. You're going to be doing conquests. You're going to be painting the map, growing, at least until you start running into our biggest foes, which we call the ancient tyrants, which are these immortal warlords, essentially. How immortal are we talking? Pretty immortal. They've been around since before the apocalypse, so hundreds of years. Very powerful. Okay, but hundreds of years have given them calm, rational outlooks on the world, I'm sure. Maybe not so much. There are ways for you to deal with them, though. You can both grow strong enough, of course, to challenge them, but also there are ways to deal with them internally. You can work under them and work your way up. So you can expect all the standard stuff from a Paradox GSG, which means multiplayer, both competitive and cooperative with your friends. And we also have some of the most newest modding tools available for Afterworld as well. So you're going to be able to kind of turn the game into what you want to do as a modder as well. When can we all play it?
So hopefully before the actual apocalypse happens, but for now you can wishlist the game and you can go and check out our dev diaries where we're going to get into the nitty-gritty of both the world and the game mechanics of the game. Sick. Which- All right. Well, Don, thank you so much for your time today, and thank you Csak for not having közben láttam egy elég viccizét. A little bit. Ezeket utána fogok nézni, How hogy much was a little? Just the leg. Afterworld is mindegy. coming soon to PC, and you can Semmit, wishlist majd it elmondom now, a and I stream végén. recommend that you do, because the post-apocalypse doesn't look too friendly. Now, Jules, have you ever taken your shoes off and thrown them at a person's head? What do you mean? Like this? Oh, sorry, ma'am. That was the most fun I've had in years. That was amazing. How about a video game that lets you do that Szegény. again and again? Oh, Game of the Year, my friend. Game of the Year. This is Shoot It All with an exclusive release date reveal. Jules, not the camera, not the camera. No, micsoda. Tehát ez egy ilyen ügyességi játék, ahol cipődet kell lerugdosni hintázás közben. Egyébként egy fun játéknak tűnik. Ezt meg kell hagyni. What the fuck am I looking at? Speedrun, jól olvasom, hogy speedrun? Szeptember 3. Do it all. Oké, értem. Shoot It All comes to pretty much everything with a screen. Mobile stores, console, and PC on September 3rd. Now, next up, we've got another release date reveal for you, this time for Wonderberg, a game that we absolutely adore here at FGS, as well as you too at home, seeing as it was one of the most downloaded and played games across Steam's Next Fest. Jules, why don't you tell me about this game in a short sentence? Oh, okay. Wonderberg is a game in which you play as a castle on wheels driving around into battle. I love video games. Ez nekem kimaradt. Ez nekem sajnos kimaradt. Közben amit láttam, hogy elméletileg a Steamre felkerült az eredeti Heroes 3, és csak egy béna, egy pár kilobájtos exét lehetett letölteni, ami valami CMD-t elindított, és ennyi. Bezárt. Tehát nem... Ubisoft, bazd meg! Can't fucking believe them. Csodálkozom még mindig, azért nem is értem, hogy a faszomban lehet még, hogy áll még lábakon a Ubisoft. Ja, és ráadásul 10 eurót kérnek el tőle. Aha. Wonderberg comes to early access on September the 8th, so add it to your wishlist with like Square. Okay. What kind of license do you need to drive a castle? I don't know, actually. A regular one, I think. Sweet. But unfortunately, that means that we're coming to the close of FGS live from Gamescom 2026. Don't get excited about Ja, de it. 35-40 perc volt. On Sunday, August 30th for FGS. Ezt viszont nem fogjuk nézni most idén. It's a Sorry. show which takes you right to the Gamescom show floor and allows us to show off all of the announcements that have been made across the week and also throw in some sneaky surprises as well. But that's like literal days away. We've still got to finish this showcase. And according to the Geneva Convention, every video game showcase must legally end with one last thing. Yes, and our legally mandated OLT takes the form of a psychological horror game that kind of feels like a sci-fi version of the Backrooms. Oh, this is Black Walls. You enjoy that? Utcsó See játék. you on Sunday. Goodbye. Még vasárnap fognak jönni egy FGS Best of-val, ahol még pár izgi cuccot bemutathatnak, és ez pedig egy Backrooms-féle cucc lesz. Ez is horror dolog, vagy horror játék, lényegében csak olyan, mint a Backrooms elméletileg. Ez a nyomasztó fajta horror. Black Walls. Hűha.
Az is jön jövőre. És Steam exkluzív lesz. Oké. Csak így. Oké. Akkor köszönjük szépen FGS at Gamescom. Nagyon hűvös. Nem működik a Stream Deckem. Hát oké, ennyi volt. Ez egy nagyjából érdemi időt tekintve 2 óra volt. Tehát egy 1,5 óra volt maga a show. Körülbelül meg kicsivel több, mint fél óra a FGS Gamescom live izé. Alright. Nice. Hát figyelj. Megy a hangzsír. Hát, ez egy game show volt. Egyébként összességében azt tudom elmondani, hogy amúgy több játékot vizsgáltam itt most, mint az Opening Night Live-on egyébként. Most nem fogok az összes játékon végigmenni, mint tegnap, csak azokon, amiket most wishlisteltem. Azokat elmeséltem, amennyire emlékszem rájuk. Valahol azért is föl kell idézni dolgokat. Szóval volt a Clutch nevű játék, azt is egy stream előtt wishlisteltem. Az egy Franciaországban játszódó versenyzős játék lesz, ahol nappal tényleges profi versenyzőként versenypályán kell versenyeznünk egy testvérpár személyi tekintetében. Éjszaka pedig utcai versenyekre járunk, és ez egy sztori játék lesz. Egész érdekesnek tűnik, egész faszául is néz ki, nagyon izgi, nagyon érdekesnek hangzik tényleg. Akkor volt egy Dioxide nevű játék, ami egy FPS Souls-like játék, viszont ettől függetlenül, hogy Souls-like-nak tűnik, meg az is a leírása. Egész faszánul nézett ki, ez egy ilyen FPS játék, faszánul nézett ki. Volt az a játék, hogy a Short Quest, ami lényegében egy ilyen klasszikus retro dungeon crawler játékokat idéző, újra gondolt móka. Újra kell építeni egy szanaszét esett királyságot, és fel kell fedezni a világot, de nem egy ilyen nagyon rohanós cuccban, nem egy rohanós játékban, hanem inkább kicsit nehezebb, mint sem pörgős. Akkor volt az Alchemia, Y-nal a második I-nél, House of Wisdom, ami ez is egy ilyen first person levelezős játék. Lényegében csak ez egy túlélő horror játék egyben. Ez is úgy tökéletesen jól nézett ki, igazából csak azért wishlisteltem, mert nagyon tetszett. Volt egy The Journey Home nevű játék, amit egy írónak a sztoriára építettek fel, és egy tök aranyos mini-sztorinak tűnik. És igen, side-scrolling adventure, stresszmentes, atmoszférikus cucc, és arra nem emlékszem, hogy mondták is, hogy ki írta, de nem emlékszem. Nem ugrik be, és nem is írják le sajnos. Utána volt egy nagyon, nagyon tetsző játék, a Mr. Records, ami egy öreg bácsinak a sztoriát viszi végig, ahol a bizonyos zenéknek a sztorián visz végig, és mindeközben elméletileg egy bakelit lemezboltot is vezet. Tök menő. Volt egy anime stílus, anime inspirálta ilyen Metroidvania-szerű játék, a Last Ditch Effort, az is tök király volt. Volt egy Dungeons and Dragons Long Rest Ever nevű játék is, ami nagyon-nagyon röviden egy D&D világában épülő, vagy D&D világára épülő kocsmáros szimulátor. Tehát egy kocsmát fel kell építeni, meg úgy menedzselgetni, meg ilyenek. Tök király. Be lett mutatva egy picit bővebben a Warhammer 40,000 Bolt Gun 2. Az első rész már elég régóta megjelent egyébként, vagy elérhető.
ez a Bolt Gun 2, ez nagyon menőnek tűnt. Volt a Blackwood, ami egy ilyen kicsit GTA, kicsit John Wick vibe, meg kicsit Max Payne egyébként, ami még eszembe jutott, tök király, jól néz ki, és volt még a Prospera, ami pedig egy városépítős játék lesz elméletileg, amit FPS-ben és TPS-ben is lehet játszani, és ha minden igaz, akkor ilyen viktoriánus időkben történik mindez, szóval egész király. Viszont ettől függetlenül bedobom a chatre nektek, srácok, a Steam oldalt, ahol nem is igazán volt olyan egyébként, ami ne lenne elérhető Steamen az éppen bemutatott játékok közül, de ha valami esetleges megtetszik, akkor nyugodtan vizsliszteljétek, és ha elérhető hozzá demo, akkor játszatok is velük, mert tök menő. Meg volt egy Walking Dead-es játék, az is, ami tök királyul nézett ki, meg ilyenek, szóval ja, egész sok király kis dolog volt most is. Nem mindegy, profilomra küldtem, sorry, a privátról, it is what it is, nem semmi extra. Oké, szóval, ja, ez volt, kérlek titeket alássan a Future Games Show at Gamescom. Most be se küldte linket? De nem, akkor beküldöm a Paulidar accountról. Nem küldte el, what the fuck? Elmehetek akkor most. Hiba történt. Hát akkor jó van. Kösz, YouTube. Nagyon hűvös. Oké, mindegy. De ja, elkerestek az FGS Gamescomra Steamen, és fixen a teszt, sőt, steampower.com/sale/Future Games Show. Vagy csak rá googliztak. Ugye holnap lesz, bár ez igazából nem pont ide tartozik, az egy minden is erről szól most, tudom, de azért szólok, ha esetlegesen valamiért nem tudnátok. Holnap, mindjárt meg is mondom nektek, hogy mikor, pontosan, csak ne legyen hangja. Holnap este 9-kor lesz egy, nem tudom, hogy milyen hosszú, de egy extended look a GTA 6-hoz a Netflixen. Ugye most meg is szólalt már a Rockstar, ugye a nem tudom beszélni, a leakelt cuccokkal kapcsolatban. Annyit mondtak, hogy ez nem affektálja a megjelenési dátumot, szóval ugyanúgy november 19-én fog jönni a játék. Pontosan, hogy mit fogunk látni az Extended Look keretein belül, az egy nagyon jó kérdés lesz, de nem merem azt megkockáztatni egyébként, de haragudjatok, hogy azt lesztreameljem. Max külön felveszem a reakcióm, és majd mikor YouTube-ra is kikerül, amikor már igazából mindegy, hogy kinézi, meg kitölti újra, akkor max utólag felteszem nektek, vagy hasonló, nem merem tele megkockáztatni, hogy levegyék a csatornát, vagy bármit itt baszogtassanak nálam, szóval remélem ez érthető egyébként. Meg hasonlók. És ja. A hétvégén nem tudom, hogy leszek, sőt, szerintem amúgy nem is olyan leszek most, így Minecraft-at folytatom meg, stb. Sőt, azért sem, mert még Bencével nem tudtunk beszélni, hogy mikor legyen a dátum, de ez majd úgy is el lesz intézve. És ja, körülbelül ennyit tudok most elmondani hirtelen. Köszi mindenkinek, srácok, aki itt volt ezen az adáson. Remélem tetszett nektek, és azért jól éreztétek magatokat. A héten nem fogunk már találkozni szerintem, sajnos, sorry érte. De ja, aztán, hogyha lesz bármi info streamről, videóról, egyébről, azt a Discordon úgyis lehetjátok, szóval csatlakozzatok a Discordra, mert az menő. Köszi szépen, srácok, még egyszer itt voltatok, és további szép estét mindenkinek.
Szevasztok. Most működik a Stream Deck? Várjatok, addig nem köszönök el addig, amíg nem működik a Stream Deck. Amíg nem tudok az empty színemre átváltani, addig nem megyek el. Innen sehova. Ez sem akar indulni a Stream Deck. Mi van már? Mi van? Aha. Akkor itt ha rányomok. Itt se. Mi? Na, hopp, nem majd most. Szóval, jövő héten vagy valamikor a következő jövőben találkozunk, srácok. Szevasztok.